még nem tudok iskolába járni, mert csak hason tudok ülni. Hiába tömte ki vattával a nadrágomat Tinti, meg se kottyant a papa botjának. Olyan egy nagy hírig volt. A Schmidt úr, a kulcsok, meg a kínai váza miatt. De Tinti barátja segített, mert tűzoltó és égési sebre való kenőcsöt adott. Tinti barátjának szemtenger ferdülése van. A lányok emiatt sólyom szemnek hívják a háta mögött. Azt szeretném, ha nekem is ilyenem lenne, mert akkor az egyik szememmel látnám, hogy Johnny Fisher rárakja tanító hátára a szarvasbogarat, a másik szememmel meg Charlotte Frasert lesném, akiben azt hiszem, hogy szerelmes leszek, mert Becky Schultzban nagyot csalódtam. A lányok olyan megbízhatatlanok. Milyen kár, hogy a szegény kisfiúkat mindig bántják. Unalmas a szobafogságban egész nap a tavaly karácsonyra kapott játékokat nézni. Sehol vagy cukorka, vagy kalács. Édes napló, te hozzád jövök vigasztalásért. Minden bánatomat a te lapjaidra írom, mert tudom, hogy megértesz, és nem árulod el a gondolataimat. A szegény kisfiúk élete olyan sötét, mint egy fekete. Ujjé, kedves naplóm! Mégis mehetek cirkuszba! Olyan izgatott vagyok, mint egy szép álom. Mennyi jó hetsz lesz! Mikor mutattam be kis úsznak a plakátokat, és akkor elgondoltam, a papa miért nem apró baka? Én állnék a fején, George Hackett, a világszám! Eladná a házat, vennénk egy cirkuszt, meg manést! De azt mondta Tinti, ez biztos egy disznó szó, ne is hallja többet! A papa olvasta az újságba, hogy kitört a Krakatau, és borzasztó nagy károkat okozott. Milyen jó, hogy nem tudja, hogy én is kitörtem Mr. Robló kirakatát. Akkor, mikor tervémos játszottam, és Méri fejére tettem egy almát, megcéloztam a palitjámmal, de a buta nem az almát találta el, hanem a kirakatot a sok babával. Mr. Robló isztériázott, és azt kiabálta, hogy itt emberhalál lesz, és nagy kártérítés. Kerekes házban laknak az apró bakák és más vadállatok, és fagylalt is volt vanília csokoládé, meg ijesztő gólyaláb. El is mentem pisilni egy kerekes ház mögé, de olyan szépen volt kipingálva, hogy megnéztem, milyen belül. Akkor valaki a sötétben köhögött, és ó, kedves naplom, azt le se tudom írni szavakkal, hogy milyen ijesztő volt. Egy oroszlán köhögött a sötétben, és én bepisiltem, és imádkoztam, aki ételt italt adott, annak neve legyen áldott. De féltem, hát az imát az oroszlán is tudja, aztán ordított egyet, és én elájultam. Hanem hát bejött egy lámpával a plakátragasztó, és azt mondta, hogy a fenébe kerültél a Cicero ketrecébe? Na hát akkor nem evett meg. Szerencsét, hogy nagyon beteg. Mindenki boldog volt, hogy nem evett meg Cicero. Tinti isztériás rohamot kapott, hogy nem vigyázott rám, és eltűntem, és visszamegy Makóra, és kiújult az isjáza is. De hurrá, elmehetek mégis a cirkuszba. Sólyomszem is velünk jött. Az első sorban ültünk. Volt fagylalt, vanília, csokoládé, és akkora volt a sátor, mint a malomtó, ahová horgászni járok, és voltak apró bakák és szaltó mortálék. De ezt csak neked mondom, kedves naplóm, mert lehet, hogy ez is egy disznószó. Egy illúzionista nevű varázsló elfűrészelt egy nő szemét, de előtte kinyújtotta, mint egy vonalzót. De utána össze is ragasztotta ügyesen. Na de ilyet! Egy élő fánk zongorázott, majdnem olyan jól, mint a nő véreim. Volt tűznyelő, de kiköpte. És képzeld, kedves naplom, úgy látszik, Cicero meggyógyult, mert úgy átugrott egy karikán, mint a pinty, pedig még égett is. Meg karnyelő. Aztán voltak még kutya apró bakák. Nagyon ügyesen apró bakáztak, és zenéltek. És akkor az egyik kutya kötéltáncolt, rózsaszín szoknyában.
rögtön láttam, hogy ez az én kutyám, aki tavaly elveszett és ellopták, és most meglett. Oda kiáltottam, Fifi, lábhoz! Olyan gyorsan leugrott a kötérről, mint a szélvész. Felkaptam, és már szaladtam is ki vele boldogan. Nagy kraván lett, és futottak utánam a rendőrök is. Az élet milyen igazságtalan, egy szegény kisfiú van. Ó, milyen világot élünk, hanem hát itt le is ereztem a függönyt. Kedves naplóm, el is határoztam, hogy egy rettenetes kalóz leszek. De jóságos. És amikor a barátaim ágyúból kilőnek egy magányos szigetre, vár rám egy benszülött leány. Jó lenne, ha hasonlítana Róza hetővére. Mindig megfogadom anyikának, hogy mint a gyerek leszek. De ilyen egy pehet. Fifi megkerült, de én semmire kellő komiszkölyök lettem. Plusz csirkefogó. És hogy még mi történik velem, majd holnap elmesélem. Adjuk!